Ruszkai Roland ül előttem, aki Nemes Apáti Szabolcshoz hasonlóan egy szép eredménnyel, egy oklevéllel és egy éremmel jött le ide hozzám az irodába. Mesélj légy szíves az eredményedről, hol szerepeltél, mit értél el? Szombaton volt a meccsem Baján, ezüstérmes lettem, második helyezett, és pontozással nyertem meg a versenyt, és hát nagyon erős volt az ellenfelem. Ez tulajdonképpen egy VTKA nyílt országos bajnokság, kickbox a sportág. Mióta sportolsz, melyik egyesületben és kik az edzőid? 3 éve járok edzésekre, és a Feja Gymnél vagyok, és a edzőim a Feja Zsuzsa és Feja Tibor. Nagyon szépen köszönjük Zsuzsa nének és Tibor bácsinak azt, hogy foglalkozik veled, és hát neked, a családodnak és nekünk, ennek az iskolának is örömet okoz azzal, hogy ilyen eredményesen versenyeztet. Gratulálunk még egyszer az eredményedhez.